Árpád a Magyar Törzsszövetség nagyfejedelme volt a honfoglalás idejében. Tőle származtatjuk az árpádházi uralkodókat. Nevének eredete 15 féleképpen magyarázható, mindegyiknek van jelentése, de a történészek eltérő véleményéből kitűnik egy jelentés, amiben azért jó néhányan egyetértenek. Az Árpád jelentése vélhetően védelmező hőst jelentett. Kérdéses, hogy volt-e kettős fejedelemség a honfoglalás előtt a magyaroknál, azonban egy biztos. Árpád álmos vezérgyermeke volt, és valamikor a 840-es években született, Kristó Gyula 845-re teszi ezt. 895-ben már saját hadserege volt. A képes krónika szerint Attila leszármazottja, azonban bármennyire is egyes források túlmisztifikálják Árpád származását, egyben mindegyet értenek, hogy az ő apja álmos volt. Még álmos életében a törzsszövetség vezetője lett, a nagy fejedelem. Ennek ideje Bíborban született Konstantin szerint 893-ban lehetett, amit a Kazár Kagán kezdeményezett, hogy a Magyar Törzsszövetség ereje egy ember kezében összpontosulhasson. Levedit akarta kinevezni a magyarok vezérévé, de ő ezt elutasította, és Álmos, illetve Árpádot javasolta maga helyett. A Kagán Árpádot választotta, Kazár szokás szerint pajzsra emelték. Konstantin szerint Árpád a türkök nagy fejedelme lett, tehát azért érezhető, hogy nem teljesen hiteles a forrás, azonban van valóság alapja. Viktor Spinei szerint Álmos lemondatta Levedit és a helyére tette Árpádot, így apa és fia töltötték be a két fejedelmi tisztséget. Az, hogy ki melyiket töltötte be, nem tudjuk. Sejteni tudjuk, hogy Kurszán 904-ben történő megölésével veszi majd át a Kende és a Gyula szerepét egy személyben Árpád, így alakul ki a fejedelmi tisztség. 893-ban Árpád és Kurszán a bizánci császár követével tárgyalt az Aldunánál. A bolgárok ellen készültek egy hadiszövetséget kötni, majd hamarosan egy magyar sereg kelt át a Dunán, hogy harcba induljanak a bolgárok ellen. Ezt a sereget Árpád fia, Lütinka vezette. A tárgyalás eléggé elhúzódott, ennek ellenére a magyar törzsek, amik már etelközben tartózkodtak, egyre gyakrabban vonultak a Kárpát-medence felé felderítési szándékkal, amiket vagy Árpád, vagy Kurszán szervezett. 894-ben Árpád szövetséget kötött Svatopluk-kal, a Morva fejedelemmel, hogy kiűzzék a keleti frankokat. Svatopluk halála után Árpád elfoglalta a Felső-Tiszát és környékét 895 körül. Már 894-ben életbe lépett a bizánci-magyar megállapodás, így Árpád támadást indított a bolgár cár Simeon birodalma ellen, így megszerezte a délvidéket. Eközben a bolgárok szövetséget kötöttek a besenyőkkel, akik etelközben elfoglalták a magyarok szállás területeit 895-ben. Simeon hadaival megütköztek a magyarok, hatalmas veszteséget okoztak a bolgároknak, de a harc magyar vereséggel zárult a délbugmenti csatában. Lehetőségük nem volt visszatérni az etelközbe, így Erdély területére vonultak vissza, ahonnan majd a Tiszáig bővítette Árpád a magyar területeket. 899-ben Arnulf keleti frank király követek érte Árpádot, hogy segítse őt itáliai hadjárataiban. A magyarok segítségével legyőzték első Berengár itáliai király seregeit, így Árpád birtokba vehette a munkáért cserébe a mai Dunántúl területét. Mivel a morváknak is kellett ez a terület, rövidesen háborúzni kezdtek egymással, majd Árpád elfoglalta a nyitrai területeit a morváknak. 900-ra Árpád már az egész Kárpát-medencét magáinak tudhatta. Ezzel érhetett véget a honfoglalás. Apja, Álmos vagy ekkor, vagy már a vereckei hágón való átkelés előtt halt meg, vagy azért, mert feláldozták vallási okokból, vagy azért, mert baj érte a népet, vagy csak azért, hogy félreállítsák. Nem tudjuk. Árpád a letelepedést követően elég sajátos módon élt népével a Kárpát-medencében. 900 előtt a mai Kelet-Magyarországon volt szállás területe, viszont a nyugati források nem is ismerték Árpád nevét, csak Kurszánét. A bizánciak számoltak be egyedül Árpád birodalmáról, illetve utódainak tevékenységéről. Györfi György megállapítása, hogy félnomád életmódot folytattak, téli, nyári, folyóhoz közeli szállás területek között ingáztak évszakok szerint, hogy állataik vízigényét kielégítsék. Árpád téli szállása a ma Pécs részét képező Árpád város, ami korábbi nevén Árpád falu volt, a nyári szállása a Csepel-szigeten volt, amit még Anonymus is megerősített.
További nyári szállások voltak még Sárvíz mellett, illetve a Sárkeresztes és Moha között fekvő Árpád völgy Székesfehérvártól nem messze. 902-904 közé datálható, hogy miután Kurszánt a bajorok megölték, nem csak a szállás területeit vette át tőle, de még azt a fejedelmi tisztséget is, amivel rendelkezett. Így ha a kettős fejedelemség elmélete igaz, akkor Árpád ebben az időszakban vált nagy fejedelemmé, vagyis a két tisztségből egyet alkotott. Honfoglalásban betöltött szerepét a Gesta Hungarorum erősíti meg, ráadásul leírja, hogy Tétény csak akkor hódította meg Erdélyt, miután Árpád engedélyt adott rá. A forrás megemlít olyan elképesztőnek tűnő eseményeket is, mint például, hogy a rómaiak csak Árpád seregének megérkezését követően vonultak ki Pannoniából, ekkor a sereg Budafelhévízen tartózkodott, onnan pedig nem volt nehéz eljutni az egykori hun király Attila városába. Az épületek romjait csodálva ünnepséget tartottak ott, ahol Árpád birtokokat osztogatott. További tárgyi tévedés, hogy a Gesta Hungarorum még meg is említi, hogy fiát Zoltánt még életében nagyfejedelemmé tette, ráadásul Fajsz nagyfejedelem neve és rangja is szerepel benne, pedig ő csak 950-től lesz nagyfejedelem. Árpád családjának tagjairól nincsenek pontos adataink. Feleségének a neve nem maradt fenn. Öt fiáról tudunk. Lütinka, másik nevén Levente, Tarkacsú, vagyis Tarhos, Jelek, vagyis Üllő, Jutocsa, másik nevén Jutas, és Zolta, akit Soltként is emlegetni szoktak. A leszármazottaiból csak azokat ismerhetjük, akik az utódlás szempontjából fontosak voltak. Árpád 907-ben halt meg, nem tudni, hogy a pozsonyi csata előtt vagy után. Temetkezési helyéről annyit tudunk, hogy egy folyó forrásán elhelyezkedhetett el. A folyó áthaladt Attila hun király városán. Anonymus szerint a magyarok megtérését követően templomot emeltek a sír fölé, amit Fejérnek, vagyis Fehér Egyházának neveztek. Hunyadi Mátyás korában pálos kolostort emeltek a templom gondozására. Sem a sírról, sem a templomról nem lehet tudni, hogy hol volt. A mai napig nem került elő Árpád sírja.